Nem sokkal az egyéves születésnapja után derült ki egy véletlen vérvétel kapcsán. Duchenne-féle izomdisztrófia, ami kapcsán a folyamatos elhalt izomszövetek helyébe kötő, illetve zsírszövet kerül be egy idő után. Egészséges kisfiú látszetát kelti, mégis zajlik benne ez a betegség sajnos. Egy génterápia, ami reményt adhat arra, hogy sokáig tünetmentes marad. Erre várunk jelenleg. Még 1 milliárd forintra. Az azon felüli rész az van meg szinte, ez az 50 millió forint. Eleinte szégyeltem kérni, és ezt a szégyenérzetet félbe kellett teljesen rakni. Mindig jókor jön valaki. És akkor mindig kicsit talpra állok. Utálom, hogy igazságtalan már az élet. Amikor látom így a játszótéren ezek a pillanatok, hogy tudom, hogy miért csinálom. Hát persze a férjem, a közelebbi családtagok, meg azok a barátok, akik ott vannak mögöttünk ebben. Csak annyit szeretnék most így a közeljövőben, hogy a saját lámám ballagjon el az óvodából, illetve az iskola az itt van a faluban, hogy el tudjon menni és haza is jönni egyedül. Kerekesszék, mindenféle segélyeszközénk.